Üdvözöllek! Korábban a videótanfolyamon megnéztünk már titkosítással a kapcsolatban elég sok mindent, úgyhogy rákeresel, akkor tulajdonképpen ezeket meg is találhatod. Látod, itt van fájlok, jelszavak, online tárolt fájlok, vagy titkosított szöveges fájlok, vagy éppen titkosított üzenetküldés, hangalapú beszélgetés és fájlküldés. Tulajdonképpen most is fájlokat fogunk titkosítani, azonban ezzel a megoldással nagy mennyiségű fájlokat is könnyedén lehet titkosítva tárolni, illetve akár partíciókat vagy teljes merevlemezeket is lehet könnyedén titkosítani. Nem tudod, mi ez a partíció, akkor hogyha rákeresel arra, hogy partíció, akkor itt van, mik azok a partíciók. De egyébként ez ennek a videósorozatnak a része, ennek a Windows videósorozatnak a része. Szóval ezzel a megoldással nagy mennyiségű fájlokat is lehet titkosítani könnyedén, vagy akár külső meghajtót, például külső merevlemezt, vagy éppen pendrive-okat. Ennek az ingyenes programnak a zene, vagy Veracrypt, ez tulajdonképpen a TrueCryptből származik, amiről itt valójában egy videóban volt már szó, ami itt található a számítástechnika biztonság kategóriában. Erről lenne szó. De a TrueCrypt használata már nem igazán javasolt, helyette a Veracrypt használandó. Most akkor megnézzük ennek a használatát, első körben a legegyszerűbb módon. Ezt persze le kéne tölteni. Hát van ez a CodePlex, amúgy meg itt a SourceForge, mind a kettő megfelelő, ugyanaz a verzió fog letöltődni. Kattintsunk a downloadra, és akkor file mentése. Tulajdonképpen ez így ennyi. Ez 1.17-es, de hogyha innen letöltjük a SourceForge-ról, vagy legalábbis megnézzük, akkor látható, hogy itt is az 1.17 tölthető le. Hogyha megvan a letöltés, akkor el kéne indítani a telepítőt, nekem itt van a letöltésekben. Elindítom, elfogadjuk a használat feltételeit, és akkor next. Van a telepítés, vagy pedig a kitömörítés. Hát a kitömörítés az tulajdonképpen egy ilyen hordozható telepítést jelent, de most inkább válasszuk ki a normál telepítést, és akkor next. Ide kerül telepítésre. Ezt be lehet persze prózzal állítani. És ez a rendszerbe fogom tenni programokon belül, Veracrypt. Ezek a beállítások így jók, viszont a rendszer visszaállítási pontot is lehet vele készítetni. Ha lehetne valami probléma lenne a telepítés során, akkor vissza tudunk állni a működő állapotra könnyedén. Amúgy erről is volt már szó a videótanfolyamon, mi az a rendszer visszaállítás. Ha rákeresünk arra, hogy vissza, akkor erről lenne egy szó, így állíthatod vissza a Windows-t jól működő állapotba. De egyébként ez is ennek a videónak a részét képezi. Most én akkor nem készíthetnék rendszer visszaállítási pontot, ne menjen vele az idő, kiveszem és akkor telepítés. És a tulajdonképpen ez így ennyi. Kattintsunk az OK-ra. És megkérdez, hogy szeretnénk elolvasni egy ilyen oktatóanyagot, hát nem is nem szeretném, nem? És akkor el kéne indítani, ahova feltelepítettük, onnan el tudjuk indítani. Programok, rendszer és akkor Veracrypt. Itt van a Veracrypt exe, ezzel kéne elindítani. Ezt akár a tálcára is lehet rögzíteni, hogyha jobb egéren rá kattintunk, amikor éppen fut a program. Program rögzítés a tálcára. És hát akkor ez hogyan működik? Hát tulajdonképpen ez úgy működik, hogy egy ilyen partíciót fog létrehozni, mint például a C partíció, és ha oda bemásolunk valamit, fájlokat vagy mappákat, akkor azt ő titkosítani fogja. Ezt nekünk nem kell tenni semmit, ezt ő automatikusan megoldja. Első körben ide a Create Volume-ra kéne kattintani. Ez többféle módon tud működni, most ezt az elsőt fogjuk megnézni először, de itt van egy másik lehetőség, amivel egy teljes partíciót, vagy egy merevlemez meghajtót, vagy egy pendrive-ot lehet titkosítani. Ez akkor hasznos, főleg pendrive-ok vagy külső merevlemezek esetén, hogyha azt szeretnénk erre-arra magunkkal cipelni. És ha netán elhagyjuk, hogy valami ilyesmi van, akkor a bizalmas, illetve érzékeny adataink ne kerüljenek mások kezébe. Illetve a harmadik lehetőséggel egy rendszerpartíciót, vagy egy teljes rendszer meghajtót, merevlemez meghajtót tudunk titkosítani. Ugye a rendszerpartíció Windows esetén leginkább a C. Ezt teljes egészében lehet ezzel titkosítani, de most nem ezekkel fogunk foglalkozni, hanem a legegyszerűbb módjával, amikor egy úgynevezett file containert fogunk létrehozni, amiben lesznek majd a különféle fájlok, mappák, akármilyen fájlok, akármilyen mappák. De amúgy ezt is majd egy ilyen
partícióként fogjuk elérni. Hát akkor next. Kétféle lehetőségünk van. Van ez az alapértelmezett, Veracrypt Volume, amire most állítva van, hogyha ezt a lehetőséget választjuk ki, akkor a létrehozott partíció az látszódni fog a többi partíció között, illetve van lehetőség rejtett partíció létrehozására. Ez akkor hasznos, hogyha valaki téged kényszerít arra, hogy megmond a jelszót, viszont nem szeretnéd leleplezni a titkosított partíciót. Hát most maradjunk ennél, ami látható lesz, ez a partíció, és akkor next. Meg kell adnod, hogy hol helyezzel a Veracrypt a létrehozott fájlt, amiben lesznek a további mappák vagy fájlok. Válasszuk ezt ki. Ezt itt nyilván be kell tallózni. Hát én létrehozok itt egy új mappát. Titkos névvel. Hát nyilván nem muszáj ennyire nyilvánvaló névvel létrehozni. Ide pedig az, hogy mondjuk az, hogy dokumentumok. Mert itt ilyen fontos, titkos dokumentumok lesznek majd. Ez egy fájl lesz, nem kell neki kiterjesztés sem. Mentés. Tehát látható, a C partíció titkos mappában lesz egy dokumentumok nevű fájl, aminek nem lesz kiterjesztése. És akkor next. Meg kell adni, hogy milyen módon titkosítsa. Ez így, ahogy van, jó lesz. És akkor next. Látható, itt közli velünk, hogy mennyi szabad hely van az adott partíción. Nekem van még bőven, mint az látható. És meg kell adni, hogy a létrehozandó titkosított partíció mérete mekkora legyen. Na most ennek kétféle módja van. Az egyik, amikor előre létrehozza az adott titkosított fájlt, ami tartalmaz a további fájlokat, és le is foglalja neki a helyet. Tehát, hogyha azt mondjuk ennek, hogy legyen 1 GB, akkor most, amint ezzel végzünk, létre fog jönni egy 1 GB-os fájl. Teljesen mindegy, hogy nincs benne semmi, akkor is 1 GB-os lesz az a fájl. Meg persze vannak itt egyéb mértékegységek, most akkor én megadnék itt egy mondjuk egy 10 MB-os méretet. Hát célszerű nagyjából azért úgy belőni, hogy ne foglaljon túl sok helyet, de elég legyen. Meg kell adni itt a jelszót. Hogyha erre kattintunk, akkor ki fogja írni a megadott jelszót. Valami. Ez nem egy jó jelszó egyébként, mert itt írja is amúgy, hogy legalább 20 karakter hosszú legyen, minél hosszabb, annál jobb. És tartalmazom betűket, számokat, kisbetűket, nagybetűket, különleges karaktereket. Ezt a jelszót nagyon könnyen fel lehet törni, így a védelmünk nem ér semmit. De most a minta kedvéért nekem ez jó lesz így. Te meg nyilvánvalóan valami jóval hosszabb, jóval bonyolultabb jelszót kell, hogy megadj. Next. Itt kapunk még egy figyelmeztetést, hogy erősebb jelszót kéne megadni. És akkor itt azt kell csinálni, hogy járkálni kell itt az egérrel. Látható, alul megy egy ilyen csík össze-vissza, így véletlenszerűen. Jó, rendben, végigért. Itt a fájrendszert be tudjuk állítani. Most ebben nem nagyon mennék bele, hogy mik azok a fájrendszerek, meg milyenek vannak, ezt be tudja állítani magának. Ami érdekes lehet, ez a Dynamic. Hogyha ezt bejelöljük, akkor az előbb megadott mérettel nem fog létrejönni egy fájl, hanem ahogy majd másoljuk bele a különféle dolgokat, úgy fog annak nőni a mérete. Azonban ennek számos hátránya van. Egyrészt kevésbé biztonságos, másrészt a teljesítmény sokkal rosszabb lesz. Ugye azért a titkosításnak van egy némi gépigénye, amikor elvégzi a Veracrypt titkosítást a fájlokon. Ezért nem nagyon javasol dinamikusan növekvő méretű tárolót választani, hanem előre rögzített fix mérettel célszerű létrehozni. Tehát akkor ez így jó. És akkor tulajdonképpen készen is vagyunk, ennyi volt az egész. De most visszamennék egy picit, mindent így hagyjuk, ez így jó, és átállítom a méretet 10 GB-ra. Mert itt kapni fogunk egy kérdést, majd next, még egyszer next, igen, és látható, hogy large files. Megkérdezi tőlünk, hogy szeretnénk-e ebben a 10 GB-ban 4 GB-nál nagyobb méretű fájlokat tárolni. Ez fontos, mert akkor más fájlrendszerrel hozza létre. Igen, next, és látható, hogy megváltozott a file system. De ezt automatikusan kezeli igazából, csak erre a kérdésre kell figyelni, hogyha nagy méretet adunk itt meg, hogy szeretnénk-e 4 GB-nál nagyobb fájlokat benne tárolni. Most én átállítom 10 MB-ra. Next, és akkor megint next. Igen, most akkor megint mozgatni kell, míg végigéri talán az a csík. Ja, és visszaállítom ezt is az előzőre. Ez nem állt vissza, mint az látható. Jó, készen van, és akkor kattintsunk ide a formázásra. Most egy picit belekeveredett itt a dolgokba, mert megjegyezte, hogy szeretnék 4 GB-nál nagyobb fájlokat tárolni. De hát ugye nyilván visszaállítottam 10 MB-ra, szóval ennek így túl sok értelme nincsen, de igen, most nekem ez így jó lesz. Rendben, nekem készen is van. Minél nagyobb méretű tárolót hozunk létre, annál tovább tart egyébként. Oké, és akkor végeztünk, exit. Most elvándorlunk
A C titkosba, akkor itt van a dokumentumok, és látható valóban 10 megabyte ennek a mérete, pedig ebben még nincs semmi titkosított dolog. Hogyan tudjuk ezt használatba venni? Ugye most ebbe nem tudunk belemenni, mint egy mappába, vagy ilyesmi, ez nem így működik, hanem hogyha Veracrypt el van indítva, de ha nincsen se gond, most be is zárom, elindítom újra, akkor látható, hogy itt van egy csomó ilyen partíció. Mondjuk kiválasztjuk az A-t, és akkor itt a Select File-ra kattintunk, és megkeressük az előbb létrehozott fájlt. Itt van a C titkos dokumentumok. És akkor a Mount-ra kell kattintani. Van itt egyébként Auto Mount is, de most ezzel nem fogunk még foglalkozni, hanem Mount. Meg kell adni a jelszót. Ha nem tudjuk a jelszót megadni, vagy nem jó jelszót adunk meg, akkor nem fog működni. Egyébként míg ezt megoldja, ez eltart egy ideig, vagy akár jóval több ideig is. Látható, hogy igen, hát ez nem sikerült neki. Most tudjuk, hogy a jelszó miatt, de más oka is lehet amúgy. Ide kattintok, és akkor ki fogja írni a jelszót. Valami. Minden más igazából így jó szokott lenni, és akkor oké. Megint egy picit dolgozik rajta, és akkor most sikerült neki. És látható, itt van, ki is írja, hogy az A partíció tartalmazza ezt a dokumentumokat. Most átváltunk az A-ra. És látható, hogy tulajdonképpen ugyanúgy, mint a C vagy egyéb meghajtó, itt szépen megjelent nekünk. Ezzel nem is kell nekünk itt foglalkozni ezzel a fájllal. Ide be lehet akármit másolni, vagy akár közvetlen ide lehet dolgozni, lehet fájlokat, dokumentumokat, képeket, akármiket bemásolgatni. Bármilyen fájlt lényegében. Nyilván ennek van egy limitált mérete, 10 megabyte, tehát például ezt nem tudnám belemásolni, mert nem fér el. De mondjuk akkor létrehozok itt egy szöveges fájlt. TXT, beleírok valamit, elmentem, és akkor itt van a file, az A meghajtón. Ami tulajdonképpen ebben a titkos dokumentumok fájlban leledzik, aminek a tartalmát persze nem tudjuk kiolvasni, sőt, most meg tudjuk nyitni igazából. De itt van, ebben az A partícióban, ami teljesen olyan partíció, mint például a C. Ugyanúgy is lehet használni, csak hogy ezek itt titkosítva vannak. Persze, amikor itt alul kiválasztjuk azt, hogy Mount, akkor a titkosítás lényegében itt megszűnik, tehát ezt tudjuk olvasni, meg tudjuk nyitni, tudjuk szerkeszteni, el tudjuk menteni, hát bármit megtehetünk vele. De amint azt mondjuk, ki van választva itt az A, azt mondjuk, hogy Dismount, most itt figyelmeztet, hogy egy programban meg van nyitva ez a partíció, hát ilyenkor előtte vagy bezárjuk az adott programot, vagy pedig kényszerítjük, hogy zárja be. Most én kényszerítettem. El fog tűnni az A meghajtó, látható, el is tűnt. Már nincsen. Innentől kezdve megvannak a dolgaink, természetesen ebben a dokumentumok fájlban. Csak hogy ez egy titkosított fájl, ennek a tartalmát nem lehet olvasni. Látható. Ezt a fájlt természetesen szabadon tudjuk magunkkal vinni, például egy pendrive-on, vagy egy külső merevlemezen, vagy akár át is helyezhetjük itt a számítógépen máshol. A lényeg az, hogy amikor itt kiválasztunk egy meghajtót, ami lehet bármelyik ezek közül, egy partíciót egész pontosan, ami bármelyik lehet ezek közül, és itt a Select File-nal kiválasztjuk a titkosított fájlt, ami most a dokumentumok fájl itt található, céltitkos dokumentumok, és azt mondjuk, hogy Mount, és megadjuk a jelszót, oké, amint elvégzi ezt a műveletet, onnantól kezdve a fájlokhoz hozzá tudunk férni. Itt van látható. Tehát tulajdonképpen ebben a fájlban van nekünk minden, amit ide létrehozunk. Persze mappákat, meg igazából bármit létre lehet itt hozni. Mondom, ugyanolyan partícióként lehet használni, mint például a C partíciót, csak ezek tulajdonképpen ebben a fájlban vannak, ezek a dolgok. Csak a Veracrypt azt elvégzi nekünk, hogy egy hagyományos partícióként tudjuk ezt használni. Amint viszont a Dismount-ra kattintunk, ezt ő meg fogja szüntetni, igen, megint kényszerítjük. De ezt nem célszerű így csinálni egyébként, hogyha megvan nyitva egy programban valamilyen fájl, ami itt található a titkosított meghajtóban, akkor először azt a programot célszerű bezárni, majd utána a Dismount-ra kattintani. Tehát még egyszer, ez a fájl, ez szabadon áthelyezhető egyébként a számítógépen, akár pendrive-ra is áthelyezhető, vagy külső merevlemezre, vagy bármire. De az is megoldható, hogy egy komplett például pendrive-ot titkosítsunk, vagy egy teljes külső merevlemezt. Ezeket is megnézzük majd a következő videóban.